Hát sziasztok, üdvözlünk titeket innen 1547 méterről a bécsi Alpokból, ugyanis képzeljétek el, hogy egy hetes kalandon veszünk részt itt Alsó-Ausztriában, hiszen megszervezték a Beat the Challenge 2021 kampányt, amit Alsó-Ausztria turisztikai ügynöksége szervezés, hát Magyarországot mi képviselhetjük. Négy nemzet vesz részt ezen, a csehek, a németek, a szlovákok, és mi vagyunk a negyedik csapat. És képzeljétek el, nagyon jól állunk. Az előző videót az első három napról azt az én csatornámon tudjátok megnézni. Jelenleg az első helyen vagyunk, de a mai videó végén kiderül, hogy végül hanyadikok is lettünk. Mi még most nem tudjuk. Eddig tényleg nagyon szoros a küzdelem. Minden napra kapunk bizonyos feladatokat, amiket teljesítenünk kell. És hát ma is a magyar csapat egy túrán vesz részt, és közben három képet kell igazából reprodukálnunk, amit képeslapon kaptunk meg. Ebből kell kihoznunk a maxot, most vagy azt csináljuk, hogy lemásoljuk azt a képet, vagy kreatívkodunk egy picit, és valami sokkal jobbat csinálunk ennél. Hát meglátjuk, hogy ez hogy fog sikerülni, de most induljunk túrázni. A feladatunk, hogy ezt reprodukáljuk egy picit másképp, vagy valamilyen kreatívan, itt vagyok közben, én is, valamilyen kreatívan oldjuk meg ezt, úgyhogy most azon agyalunk, hogy hogy tudnánk ezt megvalósítani szépen. Valahogy ki akarjuk vágni a képnek egy bizonyos részét, ahova beállunk majd mi a lukakba. Hát nem tudom, hogy mennyire fog sikerülni, de majd bejelentkezem eredményhirdetés után, és akkor majd ott megmutatom nektek az összes képet. Hát sajnos ma nem tudok annyira büszkélkedni, mint eddig. Dani videójában ezt tettük, hiszen a negyedik helyezés az az... Lecsinos vagy legalább. Hát én köszönöm, én felkészültem, te kevésbé. Szóval utolsók lettünk, képzeljétek. Én egy kicsit ezt sajnálom. Nincs mit sajnálni. Szerintem... Kicsit mi is elfáradtunk, az az igazság, szóval... Hét közepe van. Hát, és meg reggel megnéztünk egy videó, vagy hát Olival beszéltünk videóhívásban, és nagyon elszomorodtunk, és majdnem hazaindultunk. Nagyon, igen, hiányzik. Úgyhogy kicsit motiválatlanul indult ez a mai nap ilyen szempontból, meg nem is annyira testhez álló feladat volt ez a fotózás, mi inkább videóban erősebbek vagyunk. Bizony, azt képes... nem is tudjátok, hogy a többi csapatban, minden csapatban van egy profi fotós és egyébként. Egy képes lapra kellett, képes lap minőségben fotót készíteni. Most ezt ide be is teszem, az első kép, én erre vagyok egyébként a legbüszkébb erre a keresztes képünkre, ezzel nagyon-nagyon sok időt töltöttünk el, mire ezt sikerült beállítanunk és tényleg így megcsinálni, úgyhogy szerintem ez sikerült a legjobban. Aztán a következő, ez Daninak az ötlete volt, hogy a felvonóra rászerkeszti a fejünket. Hát ez inkább egy ilyen B megoldás, vagy B opció volt, nem? Ez az én Insta fiókomban jól mutat, meg tőlem már megszoktátok, ők biztos furcsálották. Igen, ezt mi egy kicsit ilyen poénnak szántuk, mert kaptunk egy olyan képet, hogy egy régi felvonóról kaptunk egy képeslapot, és hogy ezt nem tudom, reprodukáljuk ezt a képet, de mi ebben nem láttunk annyit, mert hát fél óránként jön egy felvonó, képzeljétek, és hát egy lehetőségünk volt megülni ezt a képet, és nem sikerült, úgyhogy mi ezt inkább így gondoltunk. És a harmadik képünk az pedig egy ilyen tájkép igazából rólunk. Megtetszett a kép, meg egy igen, vittét itt... kellett volna lefotózni, mert egy kicsit sem volt érdekes, meg a környezet sem volt, hát... szóval inkább küldtünk egy ilyen képet. Fogjuk a zsűrikre.
Elfogjuk. Nem kaptunk jó képeket. Én a legjobb a mai napban, ahogy a cseh csapat örült. Nekem azt tetszett a mai napban, ahogy ők mennyire örültek annak, hogy elsők lettek. És ezt szerintem tök jó volt, úgyhogy emiatt nem vagyunk elkeseredve. Nem, és megyünk vacsizni, és remélem, hogy egy kicsit felpörgünk, és holnap folytatjuk a következő challenge-el. Elindult a harmadik nap! Itt vagyunk Pozdon. Negyedik! Ja. Szóval a negyedik nap. Itt vagyunk Poisdorfban, ami... Egy ilyen, hát borvidék, és talán a legnagyobb itt Ausztriában, ha jól értelmeztem. Hát, és mi más csinálnánk most itt korán reggel? Ötödik? Ráadásul az ötödik napnál járunk. Nézd csak, és már a kedves úr töltik is a bort. Kezdődik a nap. Tehát borkóstolóval indítunk, de a mai napra a feladat egy szabaduló szoba lesz. Úgyhogy nem kell videót meg fotót készítenünk, hanem szimplán ki kell jutnunk egy pincéből. De nehezítik a feladatot azzal, hogy iszunk előtte, hogy a koncentráció, az összpontosítás, minden egy kicsit elmosódjon, és nehezebb dolgunk legyen. Na, a reggeli kóstolás után részt vettünk egy ilyen térséget bemutató kis körtúrán, egy ilyen idilli kis pincesor lényegében. Présház pincesor, megtudtuk itt a történelmét a helynek, megint megtudtuk, hogy hogy kell bort készíteni, mik itt a szokások, voltunk pincét látogatni. Sokkal jobb volt hallgatni, mint hogy ezt itt most át tudom nektek adni, úgyhogy megyünk is a feladatunkra, úgyis egy szabaduló szoba lesz, és szerintem ilyen boros tematikában. Itt is van a hely. Le kell hoznunk, hogy visszatérjünk a dobogó felső fokára, úgyhogy nyomjuk is! Hát gyerekek, ezt nem hiszitek el, óriási, egy csomó feladatot meg kell oldanunk, és nagyon izgalmas, mindenki szaladgál, üvöltözik. Ne, megvannak! Valakik nyertek? Gyerünk! Futás! Na, közben az történt, hogy milyen volt a legnehezebb feladat, el volt írva a feladatunk, és még így is harmadikok lettünk, és ezt úgy kompenzálták a szervezők, hogy végül holt versenyben a második helyre kerültünk. Egyébként egy nagyon jó feladat volt, vagy jó volt, nekem nagyon tetszett a helyszín, tetszettek igen, a feladatok is. Viszont olyan szoros lett most már így a mezőny, hogy a holnapi nap fog dönteni mindenről. Azt szerintem mi simán lehetünk elsők is, de akár harmadikok is, talán a negyedik hely már nem veszélyeztet minket. Ott találkozunk. Hát megérkeztünk az utolsó napra, és épp most azt mutogatják, hogy lesz egy ilyen zipline, ami valahonnan innen indul, és oda fog visszaérkezni. Hát nem tudom, hogy én ezt bevállalom-e. Megkaptuk az eligazítást, két challenge-et kell teljesítenünk. Az első, hogy egy nagyon kreatív képet kell készítenünk, itt 40 percünk van erre. Nagyon kreatív vagyok. Nem tudom, hogy mit fogunk még csinálni. És a második feladatunk az pedig végül marad az evezés, ott pedig a gyorsaságon múlik minden, ha jól értettem. Minél gyorsabban vissza kell majd eveznünk a csónakkal. Hál' Isten, az inkább a mi terepünk. Újra itt vagyunk, túl vagyunk a fele challenge-ünkön. A fele challenge-ünkön. Az első fele az egy fotó, egy kreatív fotót kellett megint beküldeni, de az igazság, hogy mi kimerültünk. Úgyhogy végül ezt a képet küldtünk. Úgyhogy végül ezt a képet küldtünk. Amúgy nem lett rossz, sokkal rosszabbra számítottam már még előtte 5 perccel is, de végére összekaptuk magunkat, nagyon rövid volt az idő. A második feladat az mi is volt, Rami? Hát a második feladatnak is az első részén már túl vagyunk, meg kellett keresnünk kulcsokat itt a romoknak a területén. 5 doboz volt elrejtve, ebből 2-ben volt csak kulcs, amivel ki kellett nyitnunk végül egy lakatot. Most pedig jön a nagyon izgulós rész Raminak, ugyanis egy hatalmas ziplinon kell lemennünk. Az egész csapatnak, bár ez a have fun része, és utána egy hajóval kell visszaelvezni időre, és ez lesz igazából a challenge utolsó momentuma. Úgyhogy gyerünk harát, Team Hungary!
soha. Szerintem ez a legnehezebb része egyébként ide kiállni. Okay. Szeretlek, kicsim. Turn around. Ez már megy? Aha. Once again a kiss. One hand on the rope. Szeretlek, szavasz még egy puszit! Hagyj egy csókot! Okay. Csak ugorj egyet! Nem akarok! De, nagyon ügyet meglökjelek? Ne. If you wait, it's getting better. Igen, menni kell. Nem akarok menni! Gyerünk, okay. Rami! Mutasd meg! 3, 2, 1, go! Go! Okay, we start again. Start again. Nem! 3, 2, ugorj előre! 1, go! Gyerünk, te jó vagy! Szeretlek! Hát ez brutál jó volt, nagyon kíváncsi vagyok, hogy Rami hogy élvezte. Fú, onnan föntről csúsztunk le. Az urak jöttek engem kimenteni, és alig várom Rami beszámolóját, hogy én hogy éltem meg. Én nagyon fél ezektől, de jaj, imádom. Ezeket a pillanatokért is érdemes élni, mert ez zökkent ki igazán a komfortzónádból is. Ezek nagyon jó dolgok. Az adrenalin az lételemem. Ramikám, milyen érzés volt onnan a legtetejéről itt végig csúszni és ide jönni? A legelején nekem az full para volt, én ki sem mertem elsőre ugrani. És ez a szabad esés érzés az elején, az nekem nagyon félelmetes volt. El sem mertem engedni az egyik kezemmel a kötelet. De utána volt, amikor kicsit így lenyugodtam, beleültem. Tudtál lazulni pár másodpercet? Persze, utána élveztem. Hú, nem tudom, mennyire üvöltöztem a videóba, elnézést kérek. Na és most az van, hogy most ide jutottunk a partra, a magyar csapat itt van, és kapunk onnan a háttérből, most nem látszik, két csónakot, és időre vissza kell itt versenyeznünk magunkkal. Magunkkal is az órával fogunk versenyezni. Hát mi és két itt... hajót a lehető leggyorsabban kell átjutatnunk a full partra. Ez lesz a feladat. GoPro, bekapcs, lássuk az időnket. Hajrá, fiúk! Elindultunk, egyelőre még nehéz irányítani a csónakot. Ügyesek voltatok! Szóval az igazság, ha a fotókban nem is voltunk annyira kreatívak. Reméljük, hogy ez nagyon jól sikerült. Az erővonalat elhoztuk, ugyanis talán a legjobb idővel zártuk. Az előzetes, nem hivatalos eredmények alapján nem zártunk rosszul. Úgyhogy most vége, és várjuk az eredmény hirdetés, hát hogy lesz még? Hát most igen, ebédelünk egyet szerintem, és aztán elfoglaljuk az újabb hotelt, és aztán egy nagy eredmény hirdetés vár a csapatokra. Thank you so much! Az eredmény hirdetésen találkozunk! De az igazság az, hogy egy kicsit zavarban vagyunk. Itt van mindenki, és most igazából mi azt hittük, hogy csak a mait nyertük meg, de az egészet de megnyertük. De mi kiderült, hogy nyertük a Beat the Challenge 2021-et. Hát ezt nem hiszem el. Na hát itt az előző felvételek ilyen zavarosak voltak, mint ahogy nekünk is az eredmény hirdetés, ugyanis kihívtak minket, hogy megnyertük a mai napot, amit nagyon meglepődtünk, mert nehéz nap volt, nem is éreztük úgy jónak, de... Aztán kiderült, hogy aztán... is ezzel megnyertük az egész hetet és az egész Beat the Challenge 2021-et. Hát és nem is értettük, hogy mi történik a színpadon, szerintem tök hülyének nézhetünk ki kívülről. Szerintem így álltunk csak. Nekem akkor tudatosult, amikor ezt a tonna cuccot így megkaptuk így, hogy itt van az összes szponzor ajándéka, meg mi, és akkor, jó, hát akkor mi nyertünk.
Hát ez elképesztő. Ja, én olyan boldog vagyok amúgy. Na, hát ez... Én teljesen úgy számoltam, hogy már el is könyveltem, hogy úgyse nyerünk, már elengedtem, jó lesz, jó volt, jól éreztük magat az egész héten, és már ez egy hatalmas élmény, tehát ez egy óriási nagy ráadás azért, hogy sikerült megnyernünk. Úgyhogy szerintem most iszunk, eszünk egyet, hogy kicsit megnyugodjunk. Azt hiszem, hogy óriási nagy köszönetet szeretnénk mondani a Visit Niederösterreich Alsó Ausztria turisztikai ügynökségek. Nagyon-nagyon szeretném megköszönni ezt a hetet, meg hát az összes szponzornak, meg az, itt a tartományi miniszternek, meg mindenkinek, akik lehetővé tették, hogy ide eljöjjünk. És én nagyon tudom nektek ajánlani. Most ettől függetlenül utolsók lettünk volna is, hogy gyertek el Alsó Ausztriába, mert gyönyörű. És reméljük, hogy a videóinkon keresztül azért átjött az, hogy mennyire gyönyörű helyek vannak itt Ausztriában. És tényleg csak pár órát kellett utaznunk, és egy teljesen más területre, más vidékre érkeztünk meg. A hegyekből vissza a boros pincékhez. Tehát tényleg annyira más volt minden, és annyira király, úgyhogy tényleg gyertek ide. Nektek köszi, hogy megnéztétek Rami videóját is az enyém után. És hamarosan találkozunk. Igen. Elköszönünk. Nem tudom tartani tovább a telót, nagyon elfáradtunk, de annyira jó volt. Sziasztok! Okay, we start again. Nem! 3, 2, 1, go! Gyerünk!